Azt mondja, hogy hiány várod már a Cometet? Igen, várom. Várom, mert akkor hozza a nyarat is, a napsütést is. Készülsz már olyan produkcióval, vagy már tervezgettek valamit a Cometre? Nyilván az egyik legnagyobb. Biztos, hogy tervezgetünk, biztos, én nem tudok még róla. Ez biztos tervezgetünk, én nem tudok róla. Igen, biztos a kiadó tervezget valamit, nem tudom még, biztos majd kiderül. Még azért messze van. Hát igen, még 2 hónap, igen. Na, hallod, Ben, nagyon helyes, hogy aztán más lesz, köszönöm szépen. Azt mondja, hogy milyen gyerek voltál, Bia kérdezi. Nagyon cuki gyerek voltam. Nagyon cuki gyerek voltál? Igen. Sohasem sírtam. Ez egy ilyen tök furi, szóval leestem a lépcsőn és sem sírtam, csak így ültem. Ilyenek. Meg hát a suliban, még így első-második osztály, mi van? Semmi. Igen. Amikor elsős voltam, meg másodikos, akkor ilyen nagyon jó tanuló voltam, kis csendes visszahúzó voltam, aztán ahogy így az idő elteltével így megnyíltam. Aha, értem. Megnyíltál és felszabadultál, igen. és nagy száj lettél. Jó van, no, azt mondom, hogy eljött az az idő, amire már nagyon sokan vártunk, itt a stúdióban is, és otthon is, ugyanis játszani fogunk. A kérdésünk pedig az, telefonos lesz a játékunk, a kérdés pedig az, hogy mikor nyert másodszor Comet gömböt Ákos. Múlt héten már megkérdeztük, hogy mikor nyert először, azt tudtátok, ha minden igaz, az 2001 volt. Most az a kérdés, hogy mikor nyert másodszor a Comet gömböt Ákos. 061 877 1550, ez a telefonszámunk, ezt kell tárcsázni, hogyha fel akartok hívni minket, és hogyha nyerni akartok egy ilyen kometes játékban. No, amíg hívnak bennünket, 061 877 1550, hívjatok, addig borítékolunk, amit itt tárcsátok. Olyan piros, mert illik a pólót. Nagyon jó, szuper. Tetszik a pólóm? Szoktak menő, nem? Felolvassam? Persze. Idiot Side Maxi. Persze. Idiot Side Maxi, tessék, ezt. Lacka, gyerek hozzá. Picit, oké, rendben. Halló! Halló, tessék! Halló, tessék, szia! Hogy hívnak? Kránic Roxana vagyok Győrből. Még egyszer ne haragudj a nevedet. Kránic Roxana. Roxana, szia Roxana. Hamarosan adásba fogunk kapcsolni, jó Roxana? Roxana? Igen? Hamarosan adásba fogunk kapcsolni, jó? Oké. Választ azt tudod? Választ tudod, Roxana? Aha, 2003. Jó, oké, majd mindjárt bekapcsolunk, és akkor a Bennek majd el kéne mondani majd, jó, a választ, jó? Roxana, itt vagy? Igen. Ha Ben majd kérdez, akkor picit többet beszél, mert nagyon kevésen is időnk, jó? Jó, oké. Na, oké, szia Roxana. Figyelj. Szia, hello. Szia Roxana, szia, adásban vagy! Halló, szia! Szia Roxana, mi a helyzet? Honnan telefonálsz? Győrből. Győrből telefonálsz, Roxana? Nem mondod? De, komolyan. Na figyelj, mi a helyes megfejtés? 2003. 2003, Roxana, nagyon ügyes vagy, Idiot Side Maxit nyertél. Erről már mutattam. Köszönöm szépen neked, és vigyázz magadra! Oké. Na, szia! Hello, szia! Na, Roxana. Itt a következő kérdés. Na? Ki a példaképed? Igen. Ki a példaképem? Mint hang, úgy Whitney Houston és Stevie Wonder. Ennyi. Pont. Miért pont ők? Szerintem ők a legjobb énekesek. Ugye hát azért nyilván a magam műfajukban a soul R&B. Pont. Pont. Igen. Nem akartál régen síugról lenni? De mindig is az akartam lenni. Jó, ez. És akkor... Ennyi. Figyelj, milyen cuki élményeid voltak? Nem tudom mivel kapcsolatban. Én Bármi. sem. Például suli, vagy fellépések, bármi. Van olyan élmény, amilyen Sok tök cuki cuki. volt, ajándékot kaptál, nem tudom. Igen, még nagyon volt egy... Jött ez a sígra, igen? Volt egy lány, aki karácsony előtt, volt egy megasztáros koncert, és akkor csinált nekem egy naptárat, és beleragasztotta a képeimet, az olyan cuki volt, meg így lerajzolt, egy aranyos volt. De ez tényleg olyan élmény, amikor valaki tényleg így oda megy hozzád egy bármilyen találkozón, amikor találkozik, és mikor hoz egy tényleg egy könyvet, vagy egy bármit, ami tele van, minden cikket. Vagy egy ilyen saját készítősű dolgokat csinál, ez ilyen tök értékes. Pont a Lolának csinálták el, most voltunk megállózni múlt héten Győrben, és hozott valaki neki egy ilyen vastag ilyen füzetet, ami tele volt. Az összes cikk róla az elmúlt pár, és a tök nem megható szerintem. Na jó van, itt a következő kérdés, csak le kell ugranom hozzá. Megnézem.
Szia, Hien, melyik eredményedre vagy eddig a legbüszkébb? Miért éppen arra? Smith. Smis. Melyik eredményemre? Hát most így összességében akármi, amit így elértem az életben, vagy most tanulmányi. Persze. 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 Ennyi az életben, mondtad suliban, mondtad a zenében, igazából a az klippedet. első lemez, meg igazából igen, a Megasztár volt az egyik, ilyen ugródeszka, és utána meg a lemez. Igen, a lemez. Igen. Következő, figyelj. Hien, te megnézed Robert Pattinsont Pesten a héten valamelyik nap? Ezt én megnézem el. Ez nincs érve. Itt forgatnak, nem mondod, Laca? Igen. Mit forgatnak? Alkonya. De én láttam őket. Tényleg? Te láttad őket? Ja, de jóban is vagy vele mondjuk. Hát igen, igen. De mondjuk jó van vele. De itthon forgatnak, azt nem is tudtam. Én sem tudtam. Na, Szereted Robert Pattinsont? jól néz ki, ja. Hien. Várjál, hány centi vagy? Azt szabad tudni, Hien? Én nem tudom, én tényleg annyira... Te hány centi vagy, akkor miért? 180, 159, 180. Na, vonjátok le. Várjál, fordulj meg. Jó, igen? Látszom, mutatj picit? Ez nézd 20 centi. Ez 20 centi, igen, úgy? Ez mondja, hát 20, 23. 23-as, nem? Én magas vagy? Én 180 vagyok, akkor ezt kiszámoljuk gyorsan. 158. 108, ja igen. Na, szóval kb. Ennyi. Na, ilyen volt már szőke hajad? A klipbe volt paróka, de egyébként ugye amúgy nem. Most azért röhögni fogsz, ez eszembe jutott, miért sem? Volt nekem Németország, amikor éltem, akkor ott nagyon nagy menő ez a síugrás. És a gyerekek ezt játszották mindig. Ezt? Komolyan, hát azt, hogy mert ők síugrók akartak lenni, és így fölálltak valahol, várjál. Így, meg kicsit megyek, így. És akkor azt játszották, hogy várjál. Ez volt a játék, hogy ők tudnak is síulni. Ilyesmi Ez volt. jó. Na mindegy. Szia, Hien! Melyik randit sikerült életedben a legjobban? Mit csináltatok akkor? Nem az, csak megrendult. Ja, nem azon meséltem, most így gondolkodom. Én igazából az ilyen random dolgok. Mit a jó egy randi szerinted? Hogy feszültségmentes és laza. Én mondom, hogy az ilyen random dolgokat szeretem, nem az ilyen megszervezzük így, meg úgy, ilyen időre beosztva, hogy mit csinálunk, hanem az ilyen csináljuk ezt, ehhez van kedvünk, ide megyünk, oda megyünk, szóval ilyen... Csak kicsit gyorsabban kéne enni ezt a hamburgert, mert Igen, egy két igen, perces ezek nem. csúszásban vagyunk. A következő helyszín már vár. Igen. Igen, Szerinted, hogy a kedvesket, tehát ugye nyilván ez mindenkinek jó esik, egy kis virág, kis persze, csokik, és... az jöhet. Persze. Na, szia, Hien! Szereted Adam Lambertet? Ismered őt? Ő ki is? Egy ilyen, nem, van egy klipje a Viván. Egy kicsit elég fordítom, hát mindjárt beadja majd a Joey neked. Chris Brown. Chris Brown, yes. Mindegy, egy fiatal, olyas, mint Justin Bieber, csak picit ez a klipje, minden igaz. Ott van Adam Lambert. Hú, ezt a klipet lehet, hogy én is Ja, igen, ezt én nem láttam. Nekem bejön... Aha. Jó ez a szám is szerintem. Igen? Tetszik neked? Nem tetszik, ja. Na jó van. Szia, Hien, van házi állatod? Tímea kérdezi. 2 cicám van, egy perzsa cica és egy fekete-fehér házi macska. Egyik Lili, úgy hívják, a másikat ők megszínek. Mióta vannak? Már régóta. Igen? Sopronban meg van egy labrador kiskutyám. Kiskutyánk. Te ilyen Én nagyon szeretem a macskákat. Na hát ez tök szuper. Na jó, van, itt az utolsó kérdés. Akár te is választhatsz, olyan legyen az utolsó Jó, kérdés, majd ami neked én bejön. választok, jó? Tessék, válasz. Közben pedig lehet szavazni a top 5-re, mondom nektek. Nem? Na, akkor várjál. Válasz. Addig még elmondom, hogy ma a kérdésre keressük a választ. A 1780-as SMS csíkon, a csíkra elküldhetitek nekünk az ötleteiteket. Tudjátok, ez a te vagy a rendező játékunk. Na, utolsó Na, kérdés. mész nyaralni valahova? Tessék, mész nyaralni valahova? Vietnámba megyek. Ó! 5 hétre. Komolyan? Igen, annyira Mikor? várom. Júniusban. Júniusban. Vagy júliusban. De szuper. Júliusban. Készíts képeket, mert minden, aztán gyere vissza és Jó. hozd nekünk, jó? Már nagyon Na, várom. köszönöm szépen neked, hogy itt voltál. Köszönöm. Vigyázz magadra. Ti pedig ne kapcsoljatok el, ugyanis hamarosan érkezik hozzánk Labanc Lilla, aki egy fergeteges szülinapon ment keresztül, hogy pontosan hol volt, azt ti is kitalálhatjátok, meg persze majd ő elmondja nektek, szóval senki ne menjen sehova, mindjárt folytatjuk az interaktívot.